Kedves ünneplő közösség! Kosztolányi Dezső 1933-ban a Pesti Hírlap hasábjain érdekes és a nyelvészeket, irodalmárokat mind a mai napig foglalkoztató kérdést tett fel. Melyik a 10 legszebb magyar szó? És Kosztolányi mielőtt ismertette volna a 10 legszebb szót, elismerte, hogy valójában a kérdés, mivel teljesen szubjektív, ezért a maga módján lehetetlen vállalkozás a kérdés megválaszolása. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, tudják, melyik a legszebb szó Kosztolányi szerint az 1 millióra becsült magyar szóból, szóformációból? Szinte megdöbbentő így adventkor kimondani: a láng szavunk. Kosztolányi szerint ez tehát a legszebb szó a több mint 1 millió szóból álló csodás anyanyelvünkben. Benne van az emberiség kezdetétől minden emberi tudás, benne van a hajlék melege, benne van a szív minden szeretete, és benne van az elme minden megvilágosodása. Kosztolányi tudatosan választotta el szavunkat a legszebbnek az összes szavunk közül. De azért soroljuk fel Kosztolányi másik 9 legszebb magyar szavát is. Gyöngy, anya, ősz, szűz, kard, csók, vér, szív és sír. De hogy visszakanyarodjunk a lángszóhoz, az emberiség kezdeteit gyakran a tűz a láng meggyújtásához szokták kötni. Kosztolányi tudatossága a lángszó legszebbnek ítélésében valószínű már az advent közelségét is mutatta. Ahogy már napjainkban is, a lángszavunk már elválaszthatatlan a kereszténység legszentebb ünnepének várakozásától. Attól, hogy karácsony előtt 4 héttel lángra lobban a reménység első, második, aztán a harmadik, s végül Krisztus Urunk születése előtt a 4. adventi gyertyalángja is. Mert az ember rendeltetése az égő gyertya szerepével azonosítható. A gyertya szerepe az, hogy fényt árasszon, világítson, ragyogjon, utat mutasson, és miközben a rendeltetését betölti, önmagát emészti el. Hasonlóképpen az emberi élet is csak akkor értelmes, ha nem öncélú, nem önmagáért ragyog, hanem megpróbál útmutató tűz lenni. Az advent a karácsonyhoz vezető út. Ahova más út nem vezet, csak a másokért való, szolgáló és szeretet útja. Hiszen ez az időszak a lecsendesedés és a megbékélés időszaka. Ilyenkor szeretteinkkel, családtagjainkkal, vagy netán egyedül is, de szeretünk elrévülni a gyertyaláng fényében. Egy estére, egy ünnepre az együvé tartozás érzése fonja össze a közösségeket. A karácsony viszont arra is tanít bennünket, hogy az összetartozás érzés tartós legyen. Ne csak ezekre a napokra jusson a szeretet érzéséből, hanem legyen olyan tartós, hogy tanítson bennünket megállni, és az életértékeit megélni a mindennapokban is. Így vagyunk ezzel mi is, hiszen hagyományainknak megfelelően, mint városi közösség, anyagi helyzettől, politikai nézetektől és bármi nemű hovatartozástól függetlenül az összetartozásunk jegyében együtt is lángot gyújtunk a város adventi koszorúján. Kívánom, hogy Kosztolányi legszebb magyar szavai ebben a lángban öntsék el szívünket a karácsonyi várakozásokban. Egy hosszú, nehéz, küzdelmekkel teli év után pedig találjunk megnyugvást és szeretetet Miskolc város adventi gyertyáinak lánglobogásában, és kérjük a Jóistent, adjon mindannyiunknak áldott, békés karácsonyt.
Köszönjük.